Sziasztok, üdvözöllek titeket, Iszák Zsófia vagyok, és a Károli Gáspár Egyetem rádióját hallgatjátok. Ez itt a Tori, ahol nem vagy hitori. Itt van a február, a vizsgaidőszaknak végén megérkeztek a japán nyelvvizsga eredményei is. Fel lehet kicsit lélegezni, ez az utolsó téli hónap, használjátok ki és menjetek el korcsolyázni. A mai adásunk vendége Szekeres András, a Mondó Konok főszervezője. A héten megérdeklődtük a Károli japán szakos diákjait, hogy ők vajon mit kérdeznének a főszervező úrtól. Köszönjük a kérdéseket, ezek közül válogattunk néhányat, és mindre választ is kapunk. Tehát Szekeres Andrással beszélgetünk az Infinite Dilemma című dala után itt a Toriban, a Kultixen. Ez a Kultix. Vendégem Szekeres András, a Mondó Konok főszervezője. Üdvözöllek, András, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szerbusztok, és én köszönöm a meghívást. Milyen érzés szervezőként a Konok forgatagában részt venni? Hát én azt nem tudom, hogy milyen érzés nem szervezőként, mert hogy a legkorábbi Magyar Konokon is már szervező voltam 2003-ban, úgyhogy nekem ez a normális. Rajongóvá válsz ilyenkor a Konokon, vagy amolyan áruhás megfigyelőként tartott szemmel ezt a kis világot? Hát igazándiból, amikor az ember főszervezőként vagyok jelen, tehát hogy az egy megoldandó probléma, egy lemenedzselendő rendezvény, általában elég sok kihívás van. Aztán vannak nyugodtabb órák, tehát tipikusan szombat délelőtt az mindig Örültek háza, bár elég rutinos most már a stáb, úgyhogy egyre kevésbé, akkor berendezkedni, elindítani a dolgokat rendbe, a végén ugye, amikor elpakolásra készülődünk, tehát igazándiból úgy tipikusan szombat délután, vasárnap nap közepén szokott némi időm lenni, hogy élveznem magát a rendezvényt is, és akkor néha beülök előadásra, vagy megnézek valami versenyt. Ráadásul én az a típusú szervező vagyok, aki szeretek folyamatosan járni és mindenhol ott lenni. Aminek persze megvannak az előnyei és a hátrányai, tehát hogy a stáb körében az egy ilyen visszatérő poén, hogy 5 percenként keresnek engem a szervezőbe, és soha senki nem tudja, hogy hol vagyok. Ilyen szempontból viszont pontosan tudom, hogy mi történik a rendezvényen minden szegletében. Tehát elég jó rálátásom van a dologra. És szervezőként hogyan látod a konozókat? Milyenek a rendezvényednek a látogatói? Hát nagyon jók, tehát szerintem nagyon jó közönség. Néha vannak dolgaik, de szerintem rendkívül. Hát egyrészt azért magam is ebből a közösségből jöttem ki. Ismerem őket, a rajongást, hobbit. Mondom, én egy kicsit most már az animéből tovább mozdultam, de egyébként nagyon sok ez a látogatóinkra is igaz, tehát egyre inkább változatosabb az ő ízlésük is. De maga mindig is egy ilyen szubkultúra kocka kultúrákból mozogtam, tehát ez nekem teljesen otthonos, teljesen természetes. Én itt érzem jól magam, és a mi közönségünk nagyon hálás, nagyon lelkesek, szeretnek a rendezvényre járni, látszik, hogy tényleg ez egy ilyen közösség összetartó rendezvény, tehát itt találkoznak a barátaikkal, ismerősökkel, egy nagy ilyen közösségi élmény számukra. Nagyon kreatívak, ugye ez látszik, hogy ezek a versenyek jól mennek, tehát szeretnek alkotni, nem csak befogadni. Hány évet tudhatsz magadénak anime és sci-fi és fantasy szerelmeseként? Hát ez eléggé hosszú történet lenne. Röviden? Tehát kiskoromban már Gyűrűk urát olvastam, science fictioneket olvastam, szüleim könyvtárában ezek eléggé prominensen jelen voltak. Alsós koromban már elolvastam a Gyűrűk urát, a Dűnét, Asimovokat, tehát hogy ez megvolt. Akkor inkább a fantasy világ, mint az animék voltak ezzel. Hát akkor még nem volt, tehát ez a 80-as évekről beszélünk, tehát akkor Magyarországon még igen, tehát 80-ban születtem, kezdjük itt, 80-ban születtem, tehát akkor olyasmi még nem nagyon volt, hogy anime. Egyébként egy utólag jöttem rá, hogy kiskoromban volt 2 videófilm, amit anime volt, és már akkor láttam, de nem tudtam akkor még, hogy animék. Ez egyik egy japán Aladdin feldolgozás, a másik meg egy ilyen fura, azóta is jöttem rá, hogy pontosan micsoda, talán Captain Harlock, nem tudom, de egy ilyen kaland volt, valami fura. Annyi rémlik, hogy a végén egy ilyen óriás pók az aszteroidek közt készült hálójával elkapta a menekülő hőseink űrhajóját, meg ilyesmik. És ez már akkor is nagyon megfogott. Igen, tehát ez egy emlékezetes dolog volt. Aztán ugye a 90-es évek második felében már voltak Magyarországon, akik így videókon animéket csereberéltek. Volt egy 20-30 fős közösség, én annak nem voltam tagja, de ők létrehoztak annó egy ilyen honlapot, a Magyar Anime Útmutatót, a körül szerveződött 98-90 körül, amikor ugye a Dragon Ball és a Sailor Moon ment a tévébe, azt kezdtük el nézni, és ott jött össze tulajdonképpen legelőször a magyar animés közösség úgy igazándiból, és abból nőtte ki magát sok minden később. Tehát tulajdonképpen én 98-ba kezdtem el animéket nézni. Én nekem mai napig a 90-es évek animéje a kedvencem. Cosplayeres pályafutásod alatt melyik volt eddig a kedvenc kosztümöd?
Hát kevesen tudják, de egyébként én nyertem Magyarországon az első cosplay versenyt, tehát most elszerénykedem. Mikor volt ez? Talán 2005 vagy 6. Akkor volt legelőször cosplay verseny, akkor szerveztünk, és egy Gankucio cosplayt hoztam össze, ugye a grófot belőle. Nem tudom, megvan-e kékre festett arc, egy ilyen 19. századi cilinderes öltözet. Ráadásul azt nagyon jól megszerveztem, mert szakállat növesztettem a cosplay kedvéért. De ugye egy kecske szakállal van a grófnak, de én először egy rendesebb körszakállat növesztettem, és mindenki szentül meg volt győződve arról, hogy Gendót fogok cosplayelni a Genesis Evangeliumból. Szóval mindenki szentül meg volt győződve róla, és akkor öltözködtek a cosplayesek, bevonultam a mosdóba, hogy elkezdjem leborotválni, hogy kecske szakállam legyen. Addigra mindenki végzett, úgyhogy még a versenyzők se láttak, amikor besminkeltek kékre, az akkori barátnőm. Úgyhogy maga a szervezők is teljesen megdöbbentek, mert nem tudták, hogy mi leszek. És akkor elég mókás volt. Főleg az, hogy ezek után tartottam akkor egy előadást, még mindig kékre sminkelve. Aztán ugye én voltam akkor is, már a főszervező jött a művelődési ház, ez a Lángművházban volt. A művelődési ház igazgatója, hogy akkor rendezzük a pénzügyeket, és akkor az a kékre festett a fickó, őt keresse, mondták neki a többiek. Úgyhogy vicces jelenetek voltak. Még a haza is úgy vezettem cosplaybe. Mivel rádióban vagyunk, meg kell, hogy kérdezzelek, hogy te milyen zenéket hallgatsz. Hallgatsz esetleg ázsiai, japán zenéket? Tudnál mondani egy kedvencet? Kettő is van mondjuk, inkább vicces banda, mint sem, hogy így zenéleg nagyon kiemelkedő a Sex Machine Guns nevű G-rock banda. Voltak, akiknek nagyon vicces számaik voltak. A másik kedvencem, ez egy kicsit egzotikusabb, a Seraphim nevű, ez egy tajvani fantasy metal banda, tehát egy Nightwish stílusba énekelnek csak kínaiul. Tehát ugyanúgy van egy ilyen operaénekeses nő, és egy hörgős metálos pasi, csak mindez kínaiul. Úgyhogy ezek ilyen egzotikusabbak, tehát hogy nem hinném, hogy annyira ismertek. Hát ez nagyon extrán hangzik, úgyhogy szerintem hallgassuk is meg. Mit fogunk hallani? A Seraphim egyik számát. Ez a Kultix. Beszéljünk egy kicsit a Mondókon szervezői feladatairól, akad belőle bőven. Mi vezetett a főszervezői székhez? Hogyan lett anime rajongóból konszervező? Hát ez elég régen kezdődött, még nem tudom, ismeritek el, régen volt egy egyesület, még ma is megvan tulajdonképpen a Magyar Anime Társaság, annak én alapító tagja vagyok, és megalapítást követően elég hamar megkerestek minket, akkor még ilyen fantasy rendezvények keretében, hogy csináljunk rendezvényt. Gyakorlatilag először csak egy-két programot szerveztem, de gyakorlatilag a másodiktól kezdve én voltam az, aki megszervezte a rendezvényeknek az animés oldalát, és aztán, hogy egyre sikeresebbek lettünk, ezzel önálló rendezvényekké nőtte ki magát. Milyen volt az első Mondókon? Az első Mondókon 2009 őszén volt, októberben. Elég izgalmas volt, rögtön a Hung Expon kezdtünk, akkor még csak a kácsarnokot vettük ki, tehát az árusok és a színpadtér az egybe volt. Arra emlékszem, hogy nem volt túl jó idő, de egyébként jól sikerült a rendezvény. Résztvevőként ezt nem gyakran látjuk, de a színfalak mögött hatalmas munka folyik. Mekkora csapat áll a Mondókon mögött? A stábunk az nagyjából 60 fő, ebből 15 fő az, aki nem csak a rendezvényen dolgozik, hanem néhány hónapot már az előkészítésen is, tehát a versenyszervezők, a technikusok, azért jó páran vagyunk, akik tárgyalásokat, tervezéseket kell kidolgozni, berendezést kitalálni, ilyesmi. Úgyhogy nagyjából így áll fel a csapat. És hát persze ezen kívül azért még a színfalak mögött ott vannak a zsűrik, az árusok, tehát hogyha ezeket is hozzászámoljuk, akkor azért 100-nál több fő kell ahhoz, hogy létrejön egy Mondókon. Hogyan telik a kon előtti nap? Hát, ha szerencsénk van, akkor építési napot kapunk a helyszíntől, és akkor kimegyünk, és szépen nyugodt körülmények közt berendezzük a dolgokat, székeket, asztalokat, technikát, bekábelezzük a helyszíneket, összeszereljük a gépeket. Ez a jobbik változat. Ha nem kapunk, akkor hajnalba kell építkezni, és akkor előző nap csak így általában egy furgonnal körbejárunk, összeszedjük a kellékeket, beparkoljuk valahová, elmegyünk bevásárolni, ilyesmi. Szerencsére eléggé rutinos csapatunk van. Azért van bőven tennivaló, csak elég sok ember van, tehát már rutinnal ki vannak osztva, tudjuk, hogy mit mikor kell,
sok mindent megpróbálunk korábban beszerezni, tehát ugye oklevelek, kupák, ilyesmik, minél inkább a rendezvény előtt már készen állnak. Tehát van nálam is, meg egy-két szervezőnél néhány ilyen nagy kartonládánk van, amiben a konos kellékek vannak mindennel, tehát hogy a ragasztóktól kezdve a oldókig, a szavazólapokon át, a tombolajegyekig, szóval, hogy egy ilyen nagy kelléktárunk van. Melyik a legrizikósabb része a konok szervezésnek? Mi az, amitől a legjobban tartatok, hogy esetleg balul sül el, vagy... Hát ilyen nagyon-nagyon rizikós rész igazándiból nincs. Nyilván, ami mindig rázós, kicsit egyrészt a boltosok elrendezése, bár már ők is elég rutinnal kezeljük, de ott azért szombat reggel mindig van problémás árus, aki nem elégedett, és vagy klub utolsó pillanatban szeretné, hogy én nem ott akarok lenni, hanem inkább ott, és ha megbeszéltük a Józsival, hogy mellette leszünk, és így. Tehát, hogy ezekkel mindig vannak. Hát ugye mindig a beengedés az még ugye egy ilyen kritikus pont, hogy elég sokáig tart, de hát ez nagyjából elkerülhetetlen. Régen egyébként az elpakolás volt strapás, főleg, hogy azért a stábból is sokan vidékiekkel kellett menniük. Most ezt egy kicsit szigorúbbra vettük a stábbal a dolgokat, hogy előbb elpakolunk, aztán megy el mindenki, és az a része is, hogy elég sok mindent vissza kell rendezni. A VIP lista még az egyébként, ami egy ilyen rendszeresen izgalmas pont, hogy mindig van valaki, aki nem került föl, vagy nem azt a nevet adta le, vagy még jött ilyen tévétől, rádiótól, ennek a partnere azzal tárgyalta le, szóval de ezek igazából apróságok. Gyakran szerepeltek a médiában? Valamennyire, inkább abban a médiában, aki amúgy is ilyesmikkel foglalkozik. Egy kicsit felemás viszonyunk van a mainstream médiával kapcsolatban. Tehát, hogy régenben hívogattuk lelkesen az Indexet, és nem, kicsit az a típusú cikkek készültek, hogy nézzétek ezt a sok hülyét, micsoda kretének, és akkor így annak nem éreztük annyira fontosságát ennek. Tehát, de szerintem most már azért jobb, most ismét azért elkezdtek. Hogy is mondjam, a mainstream média most már legalább annyit csinál, hogy lefotóz rengeteg cosplayes lányt, kirakja a galériát, és nem kommenteli pejoratívan a dolgokat. Tehát, hogy magát a rendezvény részét még mindig nem annyira szokták megragadni, meg annak a méreteit nem annyira szokták tükrözni a sajtóba, de ez van. Kik szoktak lenni a legfurcsább alakok egy ilyen konon? Vagy már semmit nem lepődtök meg? Az, aki nincs cosplayben. Melyik részét élvezed a legjobban a konoknak? Ó, jó kérdés, sok minden. Én igazándiból például szerettem a berendezés végét, amikor szépen fölkészült a rendezvény, és minden a helyén van, és várja a nyitást. Nyilván a nyitás az mindig egy izgalmas pont, meg azért a nagy színpadi műsorok, díjkiosztó például lefélék. De nagyon szeretem egyébként az érdekesebb előadásokat is, amik ugye Kistenemben szoktak lenni, nem olyan sokakat szoktak megmozgatni, de azok is tök jó pofák szerintem. Kultix. A most következő hallgatói kedvenc dalt Ambrózi Bence küldte a következőkkel. Ha üzenetet keresnénk benne, akkor a fájdalmas változás menetét zengi el, aminek a vége tiszta és csodálatra méltó. Ha bárki leül meghallgatni ezt a számot, sőt még ha mellette játszik is, akkor is át fogja ütni a korlátot, mert az ember legbelsejéig tudja megmozgatni. Következzen a dal, Kókály, Tróvá Otto. Küldetés és kultúra. Ez a Kultix. Szekeres Andrással, a Mondókon főszervezőjével beszélgetünk itt a Tori első februári adásában. Szia András, üdvözöllek megint! Szervusztok ismét! Külföldi konokhoz viszonyítva Magyarországon milyen nagy népszerűségnek örvendenek az animék? Animék terén nem állunk rosszul, köszönhetően leginkább az Animaxnak, ami ugye sugározta Magyarországon őket, de szerintem ezen kívül egyébként relatív megfelelünk az európai standardnak. Rendezvények terén viszont rendkívül büszkék lehetünk magunkra. Egyrészt a régióban messze menően mi vagyunk a legnagyobb rendezvény. És egy ilyen aktív animés élet nem nagyon jellemző osztrákoknál se. Németeknél vannak gyakorlatilag a legközelebbi ilyen nagyságrendű rendezvények. De főleg az, hogy ugye nálunk évi 4 rendezvény van Budapesten, ez rendkívül erőssé tesz minket a mezőnyben. Gyakran látogatják külföldi honozók a rendezvényt? Annyira nem ugye a nyelvi korlátok miatt. Bécsből szoktak, tehát osztrákok szoktak rendszeresen 1-2 busszal jönni hozzánk, velük jó kapcsolatot is ápolunk, illetve hát határon túli magyarok jönnek. Egyébként gondolkoztunk azon, hogy esetleg valahogy mondjuk német nyelvbaráttá tenni a rendezvényt, hogy mondjuk a konferálók egy kicsit németül is konferáljanak, vagy valami, és német programfüzeteket készítsünk, de azért nem könnyű. Tehát ez egy elég erős lépés.
hogy nemzetközivé váljunk. Mert ugye egyébként minden magyarul megy, tehát ez azért egy komoly akadály. Látsz benne potenciált, hogy esetleg külföldi német közönséget is valamilyen szinten Magyarországra csábítani ez a Telekonnal? Szerintem igen, mert a németek amúgy is utazgatnak a maguk országán belül a különféle rendezvények közt. Tehát szerintem megvan az alapvető hajlandóságok, hogy utazzanak, és Magyarországon meg jóval olcsóbbak vagyunk, mind turisztikailag, mind maga a rendezvény is. Tehát, hogy így a töredéke a nálunk a belépőjegy annak, amit nyugaton elkérnek egy rendezvényért. Egy ugyanilyen rendezvény? Igen. Nézegettem egy miénkénél jóval kisebb angol kont, ahol így közölték, hogy 35 font a jegy. Több mint 4-5-szörös a mi árunknak. És egy kisebb rendezvény. Tehát ott nyugati pénztárcák. Ez sajnos adott. Figyelemmel is követitek az európai, esetleg a japán rendezvényeket, és az ott látott ötleteket, fejlesztéseket szívesen meg is honosítjátok itthon? Igen, bár ez egy kicsit összetettebb kérdés. A japán rendezvényeket azért nincs nagyon értelme vizsgálni, mert a Japánban az animés rendezvények nincsenek ilyen egy animekon, hanem ott egy-egy aspektusnak külön rendezvény van. Tehát van a doujinshi, ahol semmi más nincs, csak doujinshi árusok árulgatnak, van a cosplay, tehát önnek nincs ilyen nagy egybe csomag, de inkább Európát, Amerikát nézzük, hogy amikben ugye lehet ötleteket meríteni, azt az elmúlt években láthatjuk, hogy különféle programok, vetélkedők, ilyesmik. Például a Randikon, voltam például a Párizsi Japan Expo-n, ott is van Randikon, tehát hogy hasonló programokat húzunk be, nézzünk ötletes dolgokat. Most ugye karácsonykor ezt az AMV Mortal Kombatot bevezettük, ahol a közönségnek kell minél hangosabb ovációval dönteni a két AMV közt és efféléket. Nézzük a külföldi konokat és a jobb ötleteket megvalósítjuk. Pont, hogy említetted most ezt a Randikont, erről mesélj nekünk egy kicsit, főleg most így a Valentin nap közelettével. Mire is lehet számítani egy ilyen Randikonon? Igazándiból ez egy ilyen villámrandi, tehát hogy az, ami animés közektől függetlenül is van, hogy emberek leülnek, megadott percet beszélsz mindenkivel, és aztán helycsere, és mindenki jegyzetel, hogy ki volt neki szimpatikus, és hogyha mind a két fél szimpatikusnak találta egymást, akkor lesznek összekapcsolva tulajdonképpen. És ez ugye annyi, hogy a konos verziója, tehát itt már tudod, hogy közös az érdeklődésetek az animék meg effélék iránt. És népszerű? Népszerű, igen. Mind a két nem részéről, de tipikusan a fiú helyek előbb telnek be, és akkor... Valóban? Igen. Pedig azért érdekes, mert ugye több lány van a rendezvényen, mint fiú. Hallottál már sikersztorikat? Azt nem vannak, akik összejöttek a Randikon kapcsán. Úgyhogy úgy emlékszem, hogy mesélte a szervezője, de annyira nem követtem a részleteket. De hát az biztos, hogy a rendezvény általában jó arra, hogy jönnek össze emberek. Mi az, amitől a magyar konozók mások? Például mik azok a programok, amik külföldön működnek, de a magyar közönség kevésbé fogékony rá, vagy éppen fordítva? Igazán nem látom, hogy annyira mások lennének. Pont fél éve voltam Párizsi Japan Expo-n, és ugyanaz a közönség. Tehát ültünk a metrón, ami ment ki, és meg se tudtam volna különböztetni, hogyha nem franciául beszélnek, hogy nem a mi közönségünk az. Egyébként, ami viszont nagyon jelentős és nagyon a mi előnyünkre írható különbség, az az, hogy ugye minden konon sok zajos program van, hangos karaoke, cosplay, vetítések, ilyesmik. Mi nagyon sokat izzadunk ezen, hogy ezek olyan helyszínen legyen, ahol sok külön terem van. Nagyon sok nyugati rendezvényen egy hatalmas nagy csarnokot kibérelnek, beraknak mindent, maximum paravánfarak, és tényleg az volt, hogy kint voltunk Párizsi rendezvény egy hatalmas nagy hangárba, de volt vagy több tucat hangszóró, itt-ott, amott, ilyen program, olyan program, ott van egy kis előadás, 20-an nézik, de mint legyezővel táncolnak, de kihangosítva, kicsit odébb szumóznak, kihangosítva konferálják, szóval rengeteg. És tényleg az, hogy megfájdul a fejed és zsong, mert hogy folyamatos hangtámadásnak vagy kivéve, hogy úgy mondjam, és ezt még nem léptük meg. Tehát előbb-utóbb lehet, hogy akkorára nő a rendezvény, hogy kénytelen leszünk egy nagy csarnokba, vagy két nagy csarnokba átmozdulni, de amíg elférünk ilyen sok kis terembe, addig megpróbálunk sok kis terembe elférni, pont azért, hogy ne egy ilyen kakofónia legyen az egész rendezvény. De a Hungexpo-nak például ez az előnye is, hát ott rengeteg különálló rész van. Igen, de hát azért kezdjük egyébként kicsit kinőni őket, meg egyre elszórtan vannak ezek a különálló termek, tehát nyilván az se jó, hogyha 1,5 kilométer séta van két helyszín közt. A múlt héten már beszéltünk a Magyarországon forgató Da Vinci-ról, most egy másik dalukat fogjuk meghallgatni, aminek a klipjét Szentendre Macskaköves utcáin forgatták. Ez a dal már sokkal vidámabb lett, mint a múltkori. Szóljon a Da Vinci vadonatúj albumáról, a Sorry, I'm Happy.
모처럼 나갈 준비를 하고 추운 겨울이 또 왔지만 잘가 내 사랑 우리 추억에 아픈 눈물이 흐르지만 정말 끝인가 봐 이젠 너 없이 살아도 지금 난 행복해 행복한 만큼 미안해 이제는 나를 잊고 좋은 사람을 만나 Igazán Károli. Ez a Kultix. Beszélgetésünket megelőzően egy kérdőívet tölthettek ki a hallgatók, ahol bármiféle kérdéseket feltehettek, egyenesen neked címezve, úgyhogy most ezekkel a kérdésekkel folytatjuk. Az első kérdés: mit gondolsz, mennyire nőtt, vagy éppen csökkent az animék, alapvetően az animekonok népszerűsége az utóbbi években? Többen vagy éppenséggel kevesebben járnak manapság a mondókonra, miben látod ennek az okát? Alapvetően, ha ezt fél évvel korábban kérdezitek meg, akkor azt mondtam volna, hogy stagnál, tehát nagyjából egyenletes látogatószáma van. Most viszont elkezdett robbanásszerűen növekedni a látogatószámunk. Mitől? Hát nekem a legjobb tippem az leginkább 2 dolog. Az egyik, hogy múlik a gazdasági válság, tehát hogy valahogy kezdünk kicsit kilábalni, mert az nagyon érződött, hogy 2008-ba álltunk be, amikor beütött a válság erre a szintre, ahonnan most kezdünk végre tovább lépni. Ez az egyik oka. A másik oka pedig szerintem az, hogy általában erősödik ez a szubkultúra, és én már nem is annyira animésnek nevezném szigorúan, de hogy ez a 16-20 éveseket foglalkoztató, inkább kicsit több lány, mint fiú, rengeteg kreatív hobbival, rajongással, különféle sorozatok iránt, és akkor tényleg ez a tipikus, hogy mondjam, tünetegyüttes, hogy rajzolgatnak róla, doujinshit írnak, lemonokat írnak, olvasgatnak, videókat vágnak belőle, hogy ez a szubkultúra, ez kezd kiterjedni, kinyílni, tehát hogy most már nem csak az animék iránt, hanem rengeteg nyugati sorozat iránt van ugyan hasonló rajongás, és azok viszont egyre inkább erősödnek, és egyre népszerűbbé válnak a világszerte és Magyarországon is. Tehát én ebben látom az okát, hogy ugyan animét nem nagyon vetít már az Animax, és a manga kiadványokból is azért kevesebb van, mint mondjuk 2008-ban volt, de hogy mégis egyre erősebb ez a közösség, azt szerintem annak köszönhető, hogy maga ez a típusú, ez a community, ami szerintem már nem csak szigorúan animék köré szerveződik, hanem az csak egy fő pillére a dolognak, az egyre erősebb és egyre többen vannak, és egyre népszerűbb. Második kérdés: ha valaki saját árukat, ékszereket, rajzokat, pólókat szeretne standba kiállítani, akkor annak mi a menete? Mert mostanság egyre több ilyen árus szokott lenni. Hát jelentkezni kell nálunk, a honlapon, a mail@kukaszmondokon.hu lehet egyébként jelentkezni. Ennek van egy pultbérleti vonzata, az ilyen kézműves, tehát saját termékeknek szoktunk kedvezményeket adni, hogy a pultbérlet egy részét termékekbe kifizethetik, hogy ezt tombolára fordítsuk. Annyit azért tudni kell, hogy jogtisztának kell lenni, tehát hogy nem lehet például licenszelt artokat, tehát mondjuk nem rajzolgatsz Narutós pólót, és nem árusíthatod azt, tehát ez egy fontos dolog, tehát hogy a jogtisztának kell lenni, egyébként meg minden jogi felelősséget az árusra hárítunk, tehát ezt nektek kell letisztázni, hogy áfailag olyan dologban rendben legyetek, ebben mi nem folyunk bele. Nyugodtan lehet jönni. Következő. Sokszor látom, hogy cosplayeresek már nem is animékből, hanem sokkal inkább játékokból vagy sorozatokból szereznek inspirációt a cosplayhez, aminek már nem sok köze van az animékhez vagy a japán kultúrához. Mit gondolsz erről? Van-e tervbe véve esetleg taglaltabb kategorizálása is a cosplay versenyeknek? Ezt a kérdést többen is föltették, főleg akik úgy érzik, hogy emiatt az animés cosplayerek háttérbe szorulnak. Hát ez egyrészt ennek a része, amit én is mondtam, és akkor azért jól érzem, hogy kezd kinyílni ez a szubkultúra, és hogy egy kicsit változatosabbá válni, ami szerintem egyáltalán nem baj. Gondolkodunk azon, hogy például egy gamer cosplay kategóriát külön nyissunk. Azt azért tudni kell, hogy minden ilyen új kategória, régen például a J-rock, meg ilyen japán zenei dolgokhoz kapcsolódó cosplayesek voltak így az alternatíva, és ők többször mondták, hogy kérnek saját szekciót, és mindig az lett, hogy volt 2-3 nevező. Tehát így, még akkor is normál versenyen vannak mondjuk
8-an, ha nyitunk egy külön kategóriát, valahogy inukba száll a bátorságuk a emberek. Tehát egy kicsit nehézkes dolog, ezért nem vagyunk annyira lelkesek abba, hogy folyamatosan mindennek új kategóriákat nyissunk. A gamer cosplayen már gondolkoztunk. A tévésorozatosdiban nem akarunk szerintem így szeparálni, mert hogy most egy anime, vagy nem anime, hát ott van például ugye az Avatar, azt egyáltalán besorolni is nehéz. Ugye elvileg nyugati, de stílusra nagyon sok mértékben animés is, tehát hogy így nem is akarunk mi nagyon ilyen műfaji kritériumokat kikötni. Mi alapján szoktatok kulturális jellegű performanszokat, például harcművészeti bemutatókat műsorra tűzni? Mik ennek a feltételei, procedúrái? Hát egy kulturális programokat általában nem mindig annyira föltűnő, de szoktunk minden rendezvénynek egy ilyen altémát választani, ami néhány programban megjelenik, típusan az előadásokba, vagy versenytémákba, ilyesmikbe. Például a kokáért most tavasszal 2 ilyen témán is gondolkodunk, az egyik a korea és a doromák lesznek, a másik a retro animék, sőt tulajdonképpen az előadásokban meg egy ilyen steampunk vonal lesz, úgyhogy most 3 is van, de típusan 1 szokott lenni. Ez pontosan arra ad nekünk iránymutatást, hogy nem fix programokat, épp milyeneket próbáljunk meg összeszedni. De nagyon műlünk azon, hogy milyen partnereket találunk, milyen fellépőket találunk, ki jelentkezik nálunk, jónak találjuk-e, és akkor ez így alakul. Gyakran vannak-e problémás résztvevői a rendezvénynek, akiket alkalomattán el kell távolítani a közegből? Mi volt eddig a legdurvább eset? Nem volt? Résztvevői a rendezvénynek nagyon ritkán problémásak. Ilyen apróságok vannak, ugye például itt a saját termékárusítás is, akkor egyszer csak nyáron azt vettük észre, hogy így 2 lány kirakta, tehát ilyen képkeretezett, de internetről letöltött, kinyomtatott Naruto meg ilyen képeknek az árusítását, és akkor így szóltunk nekik, ez így nem. De ez inkább, és akkor tényleg teljesen meg voltak lepődve, hogy nem. De a problémák ilyen szempontból nem szoktak lenni. A vicc az, hogy akikkel néha szokott kis probléma lenni, hogy van 1-2 társaság, aki nem veszi meg a jegyet, csak kint a Hung Expo előtt bandázik, és ők hát néha iszogatnak. 1-2 vannak, akik mondom, pont azok, akik annyira nem is szoktak jegyet venni, hanem ott úgy kint elbandázgatnak. Ővelük egyszer volt, hogy így megkértük, hogy akkor most így menjenek ki. Ha már nincs jegyük. Utolsó kérdésnek pedig, mi alapján szelektáljátok, hogy a cosplayekhez tartozó fegyverek bevihetőek vagy sem? Igazából ez nem a mi döntésünk, hanem a biztonságiak. Nyilván van rutinjuk, már megbeszéltük a dolgokat, elvileg ugye egy életlen dolog, be lehet hozni, ha valami nagyon arra azt mondják, hogy nem, akkor még mindig ott van az opció, hogy akkor megőrzésre a szervezők átveszik, és kizárólag a színpadi tartózkodás idejére visszaadják a versenyzőnek, tehát van egy ilyen opció, de ez igazából a biztonságiak hatáskörébe tartozik, ez az ő feladatuk, nem is lehet tőlük elvenni, tehát nekik kell szavatolniuk a biztonság rendezvényét, szerződések is erre kötik őket, nekik kell megítélniük. Szerencsére azért már az évek során megszokták, hogy tényleg ártalmatlan alapvetően a közönségünk, és nem szoktak bajokat okozni, úgyhogy eléggé rugalmasak. Egyébként volt az előző kérdés, hogy mik voltak még ilyen kínosabb, problémásabb jelenetek, az egyik az, amikor ketten fakarddal így nagyon lelkesen elkezdtek ilyen műharcot vívni, és egy kicsit durvák voltak, és akkor a biztonságiak szóltak nekem, hogy így mi legyen velük, de inkább ilyen jelenetek mi lett velük végül? Hát megkértük őket, hogy ne. Mert veszélyes. Ez azért működik, tehát hogy az ember kellene határozottan is de egyben kedvesen, tehát oda megy és mondja, hogy figyelj gyerekek, ne. Szerencsére a stábban is van pár ilyen jó fellépésű ember, aki ezt így jól tudja kezelni. Nagyon szépen köszönjük a válaszokat, és a hallgatóknak is a kérdéseket. Most hallgassuk meg a Sekai no Owari legújabb számát, a Mermaid Rhapsody-t, itt a Cultixen. という名前の彼女は珍しい着物ガラスに囲まれて育った豆が遊びきらも不自由なダンソールにもう一度会いに来てね豆が遊びきらも不自由なダンソールにもう一度会いに来てねどこに行ったら Netrádió határok nélkül. Ez a Cultix. Szekeres Andrással beszélgetünk, a Mondókon főszervezőjével. András, mik a jövőre vonatkozó tervek a Mondókonnal kapcsolatban? Világuralom. Természetesen egyrészt megyünk az eddig jól bevált úton, tehát évi 4 rendezvény,
nyár, karácsony, ahogy megszoktátok. Mint láthatjátok, mindig vannak új programok, de a régieket is mindig megtartjuk, mert mindig azt is hiányolják, ha nem. Úgyhogy arra álltunk rá, hogy inkább rotálunk néhány programot. Talán észrevettétek múlt évben, hogy például a performance versenyt az egynapos rendezvényeken nem hirdettük meg cosplayből, hanem helyette cosplayes beugrót hirdettünk. A vetélkedő programja is rotálva van, hogy mikor melyik vetélkedő programot tartjuk meg. Most ugye új AMV-s programokat kezdtünk el karácsonykor kitesztelni. A gamer rendezvény oldalát múlt évben kezdtük el csinálni a dolognak egy komolyabban. Úgyhogy folyamatosan vannak jó ötleteink arra, hogy mik az új programok, de mindig a közönség fogadtatásán is múlik. Ez egy nagyon érdekes, hogy mindig vannak sokan, akik követelnek újdonságokat, de mégis azért idő kell, mire tényleg egy közönség is képül egy újdonság közé. A tavalyi nagy sikerű Haruka koncert után terveztek még valami ilyesmit idénre? Aki szemfülesebb volt, az már észrevette a rendezvény honlapján a logóba az Adams együttesnek a logóját, úgyhogy idén tavasszal egy Adams koncert lesz a mostani rendezvényen. A továbbiakról még nem tudok beszélni, de ha nem is minden rendezvényen, de szeretnénk rendszeresen koncerttel földobni a programot. Szeretettel várunk mindenkit a rendezvényen, gyertek el, érezzétek jól magatokat, és továbbra is, ha bármi ötletetek, javaslatotok van, azt jelezzétek felénk Facebookon, is figyelni szoktuk ezeket. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtad, András, a meghívásunkat, és köszönöm a beszélgetést. Én köszönöm szépen a meghívást. Tehát akkor ne felejtjétek, április 11-én és 12-én mindenkit vár a 2015-ös tavaszi mondókon. Igazán Károli. Ez a Kultix. Néhány perc és 9 óra van, most jön az a rész, amikor én elköszönök. Köszönöm interjú vendégemnek, Szekeres Andrásnak, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jövő heti témánk mi más is lehetne, mint a Valentin nap, ahol is japán és koreai szokásokról lesz szó, amolyan csajosan. Ahogy korábban András is mondta, nem kell kisebb cél, mint a világuralom. Ez a Toriban nálunk is így van. Értem ezt úgy, hogy most már nem csak logónk, hanem bögrénk is van. Ugyanis egy nagyon kedves barátnőmtől kaptam még karácsonyra egy csinos kis kézzel festett bögrét. A műsor szlogenjével: ez itt a Tori, ahol nem vagy hitori. Ezzel búcsúzom, maradjatok a Kultix-el a híradó után is, mert ázsiai zenék szólnak majd egy egész órán keresztül. Én Iszák Zsófia voltam, találkozunk jövő héten. Shanghai，这不是形容头发，一对白的日出。